Én Kovácsik József vagyok. Régebben még KFK, RMKI címszóval dolgoztam az intézetben, most átnevezték pár éve Wigner FK-nak. Ott dolgozom, mint IT szakember, egy kis csapattal együtt, és szabadidőmben Netfilter és környékén fejlesztek mindenféle szoftvereket. Érdekes lesz a kontraszt az előző adás és a mostani között, ez egy teljesen másik véglete, úgy tetszik, a szabad szoftver világnak. Az előző előadás egy nagy csapat köré szervezett valami, egy pici kis valami, nagyon specializált eszközről lesz szó. Az egész egy viszonylag hosszú múltra tekint vissza. Valamikor még 2002-ben volt egy NIF úgynevezett Cluster Grid Project, amit az akkori Oktatási Minisztérium támogatásával kihelyezett 2000 PC-t 28 darab főiskolás egyetemre Magyarországon. Ez egy, most is egy nagy szó lenne szerintem 2000 PC-t kiadni egyetemnek, főiskoláknak. A cél az volt, hogy ezek a gépek ott szolgálják a hallgatókat, tehát laborokban, könyvtárakban napközben lehessen használni, de a feltétel az volt, hogy este ezek a gépet összekötik egy klaszterbe, és kutatók rajtak számolhatnak. Tehát nappal ez egy ilyen normál PC volt, és éjszaka pedig egy klaszterben dolgoztak együtt ez a 2000 PC. Érdekes projekt volt fölött egy szépen grid köztes réteg, mindenféle, és nyilván ez mivel sok PC-ről van szó, szóval le kellett védeni megfelelő tűzfa rendszerekkel, 28 különböző helyszínen, és erre a kollégámmal készítettünk egy speciális Linux disztribúciót tűzfa számára, ez egy Woody alapú Debian rendszer volt, egy külön megerősített Linux kernelrel, akkor még a LITSA egy egész jó rendszernek tűnt, Linux Intrusion Detection System, nagyjából mint a GRC-el keresbak, SE Linuxnak egy őse, úgy tetszik, az hasonló biztonsági rendszer volt, ezt szintén belepecseltük a kernelbe, Netfilter extra feature-öket, volt nyilván csomagban SSH hozzá, hogy be lehessen lépni ezek a tűzfalokra, akkor még Zebrának hívták, és ma már Quagga-nak, routing szoftver volt rajta, és volt mellette még egy SNS nevű kis tool, erről szerették most majd beszélni. SNS picikét korábban kezdődött, és a nálunk kezdődött, ez arra volt szó, hogy próbáljunk megragadni a Netfilter IT Tables-ből, mint tűzfal készítő szoftverből a lényeget, az eszenciáját az egésznek. Hát ott nagyon sok minden van mellette, nagyon sok extra feature, match, target, amire igazából esetleg nagy részében elég ritkán van szükség. Próbáljunk csak a leglényegesebb elemekre koncentrálni, azt próbáljuk nagyon jól megfogni és nagyon leírni, és azáltal tegyük könnyen konfigurálható a tűzfal rendszerünket. Ezért elsősorban a szűrési részre fogunk koncentrálni, és minden más egy másodlagos vagy harmadlagos opció lesz csak csupán. Legyen az egész ASCII, sima konfigurációs fájlok, bármilyen editálható, programmal generálható, nincsenek ékezetes karakterek, csak sima, egyszerű, közönséges ASCII. És legyen egy nagyon egyszerű, primitív, intuitív szintaxis, ami a lehetőleg a szintaktikai hibák számát, a minimálisra tudja csökkenteni egyes szintaktika miatt, és legyen intuitív, hogy aki ezt próbálja használni, az lehetőleg ne gondolkozzon be, ne kelljen belegondolni, hogy mi mit jelent, úgy, ahogy leírja, az nagyjából azt akarja jelenteni, amit ő gondol mögé. A legtöbb bajunk a számítógépekkel pont az, hogy mi azt hisszük, hogy valahogy működik, de ő nem úgy működik, ahogy mi hisszük, hanem azt, hogy mit mondunk neki. A kettőt próbáljuk között egymást, hogy azt mondjuk, amit mi gondolunk, és a kettő minden egymáshoz közelebb tartó dolog. A miért pedig az igazából a Larry Wolf-féle három darab fő mondata a programozóknak, a laziness, impatient and hubrisből a legelső a laziness, a lustaság. Akkor én voltam a tűzfal menedzselő ember, és nem akartam én egyedül tűzfalat menedzselni. Miért engem piszkál mindenki, hogy állítsam el a szabályt? Legyen egy egyszerű rendszer, és akkor ott van, konfigurálta be, hát most miért nekem kell mindig ezt csinálni, legyen valaki más, aki ezt meg tudja értem. Tiszta, puszta lustaság, semmi más nem volt mögötte. Ezért legyen egyszerű is. Mindenki megértse az összes rendszer, hogy nekem előadásokat tartani hosszan, hogy hogy működik a rendszer. Ez ilyen tök egyszerű. Kevés van benned, az jól működjék. Miben készült? Ez egy Perl script, egyetlen egy Perl script, ami nagyon-nagyon kevés Perl library-t használ, minimálisat. És van mellette egy kicsi kis shell wrapper, pusztán azért, hogy initd-ből könnyen lehessen nyitani. Miért Perl? Ez 2002-ben kezdődött el, akkor még a Python meg eléggé gyerekcipőben járt, Ruby-ből még szó sem volt, PHP még úgy sem,
Bármilyen meg lehetne írni, nem arról van szó. Egy scripting nyelv csupán, és a Perl tökéletesen megfelelt hozzá, és még mindig tökéletesen megfelel, hiszen igazából pattern matchingről van szó, és számolásokról nincs különösebb nagy munka benne. Ugye Robert, azt mondtam, hogy szűrést szeretnék optimálisan csinálni, milyen szűréseket szeretnék csinálni, szeretnénk egy olyan tűzfalrendszert mindenki a kezébe adni, ami rákényszeríti ott, hogy lehetőleg egy jó tűzfalt építsen föl, és nem pedig egy hanyagul összecsapott valamit. Tehát ezért kötelező elem benne az egress-ingress filtering, azt nem lehet kihagyni. Magyarán kifelé és befele az IPC módosítást megpróbálja a rendszer megakadályozni minden áron. Van benne egy külön kis rész, ahol lehet tiltani, hogy globálisan IPC-meket, blokkokat, hogy őket nem szeretnék kommunikálni, mert mit tudom én, szkennelnek, meg támadnak, akkor ki tudom őket tiltani, nyilvánvalóan erre szükség van. Mivel netfilter IP-töbözőt, nyilván szeretnék stateful szabályokat alkalmazni, és valahogy itt a nagyon nagy rész, ami igazából a policy-ket próbálom leírni, hogy mely szerverek, mely kliensek, milyen portokon, milyen protokollonkon, kikkel és hogyan kommunikálhatnak. És ezerint protokollok szerint alláncokba szervezem őket, hogy lehetek optimálisan a feldolgozás az egész tűzfal kiértékelés során a csomagoknak és a szabályoknak. Oké, egress és ingress filtering. Ez teljesen egyszerűre sikerült lebutítani és a lényeget megragadni. Meg kell mondanunk a rendszernek, hogy mely interfészek mögött, ami a tűzfalon van, milyen házatok vannak. Pusztán és tisztán fel kell ezeket sorolnunk. Hogy legyen kicsit humánabb, mindenek lehet adni egy nevet, egy zónam, és mögött egy tetszőleges string, hogy azonosítja, hogy az internet, vagy az a LAN, vagy az a DMZ, vagy nem tudom micsoda. És interfész mögött fel kell, hogy milyen interfészek vannak az mögött, ott állnak, milyen interfészek állnak ott, és milyen házak vannak mögöttük. Nem kell nekem foglalkozni azzal, hogy hol vannak-e átfedő hálók, átfedő szabmetek, nyugodtan lehet, semmi gond, a rendszer, hogy kitalálja pontosan, hogy az átfedő hálatok hogyan kell kezelnie. Tehát például ebben az esetben a 192.168.0.24-es háló, az csak az LTH 0 felől engedélyezze, az LTH 1 felől nem, volt az LTH 1 felől van egy sokkal jobb szabmet, ami ezt lefedi. Azt tudom, hogy kitalálja, hogyan kezd berakni a szabmet, ezeket teljesül egymással. És mivel a 192.168.0.0/16 fel van sor az LTH 1-nél, az nem jöhet a LTH 0 felől, kivéve, hogyha az a PEL 0.24, mert azonnal viszont jöhet. Nem kell nekem foglalkoznom a szabályokkal, majd ő kitalálja, fölépíti és kisakkozza. Nekem pusztán a topológiát kell mondanom, hogy néz ki a topológia az én tűzfalom szempontjából, semmi mást. Nincs felső korlát az interfészekre, nincs felső korlát a subnetekre. Egyszerűen föl őket sorolni. A másik nagy elem, vagy rész a policy szabályok, ahol nyilván meg kell mondani, melyik IP címekre, vagy subnetekre, mik engedjetek egyáltalán tűzfalon keresztül, mint kliens és mint szerver funkció. Itt próbál a rendszer igazából intuitív lenni, hogy próbáljunk a lehető legkevesebb kulcsot, a legtöbbet kifejezni. Hogyha én felsorolok egy protokollt csupán, tisztán, pusztán egy IP cím mellett, mint valami, akkor az nyilván szerintem én ezt szeretném mindenkinek engedélyezni. Ne kelljen követnünk felsorolni, hogy 0/0. Ha csak egy protokollról van szó, akkor azt szerintem én ezt mindenki felé szeretném engedélyezni, mint szerver vagy kliens funkció. Hogy a protokoll mellett van még egy IP cím és egy tiltott IP cím, akkor azt jelenti, hogy ez az egy IP cím számára tiltott, vagy számára, mindenki számára engedélyezett, hiszen azokat nem soroltam föl. Mikor van egy protokoll és egy engedélyezett szabály, akkor azt jelenti, hogy csak ennek kell engedélyezett, és mindenki másnak tiltott. Például ez jobban fog látszani, hogyan is ez néz ki. Mondjuk van egy webszerver farmom, egy halom webszerverem, meg még külön egy másik is. Tudok nekik nevet adni, policy és egy tetszőleges név, feltonszolni IP címek, hogy milyen IP címek hallgatnak ők, és megmondom, hogy ők szerviszként két protokollra hallgatnak, HTTP és HTTPS. De nem adtam meg plusz IP címet, hogy honnan és hova, mindenhonnan ők szolgáltat, mindenkinek szolgáltatnak ők HTTP-t és HTTPS-t. Viszont ők kliensként csak, mint DNS-lú kapot csinálhatnak, és semmi mást. Mert csak azt adtam meg. Viszont bárhova, bárkit lekérdezhetnek DNS szempontjából, nincs megszabva, hogy ki a DNS szerver. Bárki ezt fordulhatnak. Ha kicsit meg szeretném ezt fűszerezni, kicsit több mindennel, akkor mutatnám azt, hogy oké, ők szolgáltatnak webet, de mondjuk szeretném kitiltani ezt a néhány szabnetet és hálót, akkor ezt egy külön irányi szabály meg tudom mondani. Mert nem mondtam merre egy önlót, ezért mindenki másnak ez engedélyezett. Csak felsoroltam, kiket szeretném kitiltani a szolgáltatásokból. Mindenki másnak engedélyezett. Itt egy folytott részről van szó.
megmondom, hogy kinek kifelé kérhető le csak DNS-sel IP címeket és neveket, mindenki másfél viszont tiltott lesz a lekérdezés, és számára nem mondtam meg, hogy másfelé ki, ott default tiltott minden. Tehát viszonylag minimális kulcsszómennyiséggel ki tudok fejezni nagyon sok mindent egyszerre. Azt, hogy ő mit szolgáltat, milyen szolgáltatásokat, kik felé és kik felé nem, kifelé mehető, mint szolgáltató kérő, mint kliens, kik felé és kik felé nem. Ennyi az egész, ilyen egyszerű minimális kis szintaxis és kicsimmelés is nyelv van, és nem kell foglalkozni semmivel, most akkor milyen szabály, milyen lánc, milyen IP tables match, hova kell beillesztenem, mi annak a szintaktikája, az tisztán pusztán az SNS dolga a script, hogy találja ki, hogy ezt hogyan kell beleszteni. Nyilván látnotok kell, hogy itt egy csomó különböző összefedő subnet lehetséges, mind a kliensek oldalán, szerverek oldalán, kiszolgálók oldalán. Egyáltalán nem nyilvánvaló, hogyan kell a szabályokat egymás után rendezgetni. Ez a script dolga. Neked ezzel nem kell foglalkozni. Majd ő ezt össze fogja rakni, kihámozza, és szépen ebből kínál egy szép IP table szabály együttest. Egy másik, ahol Elo és Denial egymás mellett van, nyilván csak azt szeretném mondani, hogy mindenki másnak tiltott, tehát van egy nagyon nagy megengedett subnetem, de abból még bizonyos részeket kitiltok, és egyébként is mindenki más tiltott, ez még együtt, ez mindig lehetséges. Tehát ilyen kombinációk lehet, hogy Elo és Denial is együttesen, nincs semmi akadálya. Nagyon látszik az elnek az egyszerűsége. Egyrészt kisbetű, nagybetű nem számít. Teljesen mindegy, példában is szerepelt, hogy az IP az nagybetűvel szerepelt, lehetne kisbetűkkel, lehetne vegyesen. Abszolút érdektelen, nem lényeges, hogy milyen betűket használsz. Nincs zárójelzés, nincs nyitó és nyitókapcsos, csukókapcsos, semmi ilyesmi. Ebből nem lehet hibaforrás. Se nyitó-záró kulcsa, akkor mit tudom, begin service, end service, semmi ilyesmi nincsen. A szintaxis olyan is a parser, hogy tudja, hogy melyik elemnél milyen alelemek lehetséges, és sokatokat fogja engedélyezni. Tehát ma kontextusban tudja, hogy melyik kulcsszavak hol fordulhatnak elő. A whitespace karakter teljesen érdektelen. Ez nem Python, tehát nem arról van szó, hogy neked most tabulálnod kell. Ez tisztán pusztán a humán számára, hogy én jobban látom, mi hol tartozik. Ezért tabulálom, de a nyelv számára teljesen irreleváns, hogy hány darab whitespace karakter hol van. Nem Pythonról van szó. Ebből között nincsen folytató sor sem, mivel nincsen a whitespace-nek semmilyen jellege, viszont egyszerűen számban lehet ezeket variálni. Most itt megadtam egysorban IP-t veszőkkel, elválasztva a vesző szintén lényegtelen, ha akarom, csak space van közöttük, és a vesző azok egy humán számára, hogy egy kicsit jobban kimegy, akiket felsorolásként adtam meg. Azt lehetne két sorban két IP-sort adni egyetlen egy IP helyett. Az is megengedett. Tehát nyugodtan lehet variálni, hogy most akkor hogyan adom meg a szintaxist. Az mind engedélyezett, lehetséges, abból össze fogja rakni egy uniót, és abból fog majd a szabályokat kiépíteni. Jó. Van még egy halom, sokkal kevésbé fontos tulajdonsága, nyilván lehet vele szabályozni a modulok betöltését, itt a netfilter IP table scanner modulokra gondolok, meg lehet mondani egy modult, hogy eleve töltsd be bizonyos paraméterekkel, gondolok például a connection trackingbe, ha estéből menjen, ne a defaultem jóval nagyobb például, lehet konfigurálni naplózást, milyen napló prefix stringgel, melyik elemeket hogyan naplózzak, van benne nagy támogatás, mert sajnos a szükség van legtöbben, már nálunk igazából nincs szükség rá, és van egy alapvető Mangle tábla támogatás, igazából csak TCP-MS és semmi több. A többi igazából ebből a szempontból érdektelen. Minden olyan más egyébként, azt ilyen custom szavak kell beletilleszni adott pontokon, de az mind, akkor már neked kell tudni az IP table-ből szintaxis, mert az már rád van bízva. Az már extra feature, ezen a rendszeren kívül van. De azt próbáljuk megfelelni, hogy hogyan lehet korrektül policy-kat felépíteni. Oké, ez 2002-ben indult, akkor kikerült 28 darab helyszínre, és meglepően nagyon sokáig használták. Én magam meglepődtem, hogy még hány évvel később mondták, hogy ez mindig működik és fut. Mi is használtuk, és olyan 2006-2007-ig még javítások is jöttek a rendszerbe, volt neki weboldala, levlistája, és voltak javítások, újabb verziók, és 2000 után ez gyakorlatilag megállt. Hogy elérte a tökéletesség fogát, és utána nem volt értelme több új fiset belerakni, és akkor már, ha már a int broken, don't fix it, szóval remélkül működött, és nem volt több indok, hogy most többet kell dolgozni. Most eljött 2013, és nálunk egy nagy lépcsőfogúrás az intézetnél, mert gigabit helyett átjön 10 gigára.
a régi öreg vasakat lecseréljük új tűzfalvasakra, és kéne egy erősebb, jobb, még szebb tűzfalat építeni, és ez egy remek alkalom arra, hogy vegyük elő, poroljuk le a régi eszenzt, és csináljunk bele egy még jobb, új reloaded verziót, ami kicsit többet tud, és kicsit jobban, még kézrebb áll. Igazából a szintaxisztem például nem tudok változni, mögötte a háttér változik teljesen, és írjuk át. 2002-ben támból nem volt rótiéből, vagy nem volt annyira nagyon jelentős. Próbáljuk úgy csinálni, hogy ami igazából nagyon-nagyon fontos, a legelején, a legoptimálisabb ponton szűrjük ki, és használjuk a rótiéből arra, amire való. Tehát például a tiltottakat kitiltjuk rögtön a rótiéből leges legelején a netfilterben. És az egész ingress filtering is történik a rótiéből, és nem a filterben. Lehet, hogy legkorábban, amikor kell, azt, amit kell, azt dobjuk el, és szűrjük ki. A másik, hogy teljes IPv6 támogatás. De azt jelenti, hogy IPv6, IPv4 vegyesen írható bele a megfelelő sorokba, majd a rendszer kiálmozza, hogy melyik IPv4, melyik IPv6, és attól függően IPv4 és IPv6-os tűzfalszabályokat generálni. Ez nálunk fontos, mert van IPv6, minden szerverünk IPv6 fölött kiszolgál, tehát ez egy fontos igényelő IPv6 támogatás. A napozásban nagyon fontos, hogy ne csak log legyen, egy NFlog legyen. Mindig elmondom, hogy aki napoz, ne mondjad, az NFlogot használni, és ne pedig logot, mert sokkal hatékonyabb napozás lesz lehetővé tűzfalon, ezért tevés belőle a NFlog támogatás. És a másik nagy elem, ha úgy tetszik a rejtett gyöngyszem, hogy igazából IP-térből szabályokat használjunk, IP-szetet, hogyha már egyszer elkészült, és próbáljunk IP-szet alapján tűzfalat felépíteni. Ez úgy tetszik, ez egy kacsintás fejtek, ez egy prototípusa egyik első IP-szet, IP-tables wrapper tűzfal scriptnek. Az első prototípus, ha úgy tetszik. Remek lehetőség arra, hogy más is megnézze, hogyan működik, hogyan kell csinálni, ezt csinálunk, még több ilyen prototípusokat van. Jó, oké. De legyen még több, tehát virágozzék minden virág. Ne legyünk egyennek, és akkor a mobiltelefon, a tablet és a PC ugyanúgy nézzen ki. Inkább legyen ilyen is, meg olyan is, és tulipán, meg szegfű, meg rózsa, meg minden. Kicsit a kontraszt a másik előadóval és a másik előadással. Oké. Az IP-esetnek jelenleg ára van, amit meg kell fizetni ennek a rendszernek is. Ez az ár igazából nem jelentős ár, amit viszonylag könnyen meg lehet fizetni, majd később ezeket szépen le lehet faragni és vissza lehet venni. Az egyik jelentős ár most az, hogy nem lehet mostantól fogva Essence-el subnet közé szabályt csinálni. Ez azért nem lehet, mert az IP-szetnél nincs olyan halmaz, ami subnet és subnet együttesétből tud egy uniót képes azt eltárolni. IP cím és subnet lehetséges, mármint IP cím, protokoll, subnet, de subnet, protokoll, subnet jelenleg még nem. Majd valamikor lesz, hogy ha meg lesz, akkor bele fog kerülni ez is. Ez igazából egy időleges megszólítás, ha úgy tetszik. Ami picit komolyabb és később színű megoldása kellett, az a per policy naplózás. A jellegi Essence támogatta azt, hogy külön policy-nként meg tudom, hogy most létszeres ezt naplózt, de azt meg nem naplózt, vagy azt így naplózt, azt meg úgy naplózt. Ez jelleg szinte nem lehetséges ebben az új Reloaded Essence-ben, azért nem, mert az IP-set halmazban ott az egész szabályozásban benne van egyetlen egy halmazban, ami egyetlen egy match. De nem tudunk az elemenként külön megmondani, hogy most erre máshogy naplózz, az külön kéne még külön szabályugranom, ami hatékonyságot csökkenteni. Ezt később egy későbbi IP-szet valószínűleg, ahol majd lehet majd elemenként action-öket definálni, ez majd megoldható lesz, de ez még egy távolabbi zene és egy távolabbi fejlesztési pont. Nyilván, hogy néz ki egress és egress filtering, pont ugyanúgy, mint korábban, csak most már nyugodtan lehet IPv4 IP-adatot vegyesen keverni, akár külön sorokban, akár egy sorban, teljesen lényegtelen a rendszer, tudja, hogy melyik IPv4, melyik IPv6. És ugyanúgy meg fogja oldani a feloldás, és az egész egress-ingress filtering egyetlen egy IP-set meccsen lefedhető az egészben, az is szép. És a polisztatóvágnál pontosan ugyanígy működik a dolog, az, hogy IPv4 vagy IPv6 érdektelen, mindenki meg fogja csinálni, össze fogja párba állítani, ha akarjuk, megtehetjük, hogy a szabályokban ebben csak IPv4 van, míg a másikban, hogy IP címekre IPv4 és IPv6, attól függően értelmes meg, hogy csinálni, hogy igen, itt az elő az csak IPv4-re van, közik IPv6-ra nem, ez teljesen transzparensen szépen a rendszer lekezeli. Semmi probléma nincsen belőle. Oké. Időm elfogyott, azt hittem sokkal több van. Teendők, mi van még hátra teendőkből? Igazából tesztelés. Tehát gyakorlatilag a kódbázis elkészült, most elég nagy
ilyen tesztrendszerrel, tesztszabályokkal készül annak analízis, hogy valóban korrekt IP-table szabályokat generál, valóban korrekt IP-set halmazokat generál, valóban, hogyha a szabály változik, akkor a korrektül működnek a reloadok, a szabályok betöltése, a halmazok változása, hogy minden rendben működik. Ahogy említettem, potenciális, nyilván a SADMES-SADMES-SADMES-SADMES-SADMES-SADMES szabályokat be kéne tenni, az egy jó dolog, az fontosabb, mint a policy-nkénti külön naplózás. Oké. Mikor fog megjelenni? Jelenleg a régi Essence az még elérhető egy saját régi őrségi weboldalon. Az új kód az majd június végétől lesz elérhető a Git weben keresztül és Giten keresztül, és akkor bárki letöltheti, megnézheti, kipróbálhatja és használhatja örömmel. Köszönöm szépen! És ha van kérdés, akkor igen. Egy egyszeri otthoni felhasználónak a saját OpenVRT-s routerére remekül tudnám ajánlani. Az egész nem arra készült, tehát ez nem end desktop védelemre készült, az egész nem arra hagyjegyződött ki, hanem egy tűzfalra, egy routerre. De egy OpenVRT remekül pont azért is jó, mert memóriál optizált is a IP-set, tehát ott szuperül lehet használni. Igen? Maradt a pernyelv? Maradt a Perl, igen. Imádom a Perlt. Ősküvet vagyok, tudom. Igen? Ugyanezt. Ugyanezt, oké. Okay. A két kérdés az NFL-ot miért ajánlod? NFL-ot miért ajánlod? A NFL-ot azért ajánlom a loggal szemben, mert a logról azt tudnunk kell, hogy a log az a kernelnek a standard log bufferét használja, amely egy ring buffer, vagyis egy fix mérete, és ha nem tudja időben kinyomni a user tér fele, akkor az bizony körbe fog érni, és túlcsordul. És sajnos a default kernelek, amiket az összes disztribúció szállít, annak a ring buffer mérete, hát nagyon konzervatív és alacsony van véve. Lehetne följebb állítani, de sajnos semmi más nem megy, mint új kernel fordításra. Újra kell konfigurálni, és újra kell fordítani, mert nem tud ilyen sysctl flaggel bármilyen átbillenteni. Tehát majd a buffer eléggé szűk. Ha ennek egy nagy tűzfalon, nagy forgalomban van, akkor elég hamar tőlebe fog fordulni, és az az eredmény, hogy ilyen törött logsorokat fogsz kapni a syslogtól, nem pedig teljes sorokat. A NFLog ez teljesen másik logging szisztéma, netlink protokollt használ, és a végén van egy démon, amiből aztán a logot oda teszed át, hogy te szeretnéd SQL-be, vissza a syslognak, rögtön fájba, PKF formátumban egy csomó mindent tudsz vele csinálni, amitől egyszerűen lehetőségek száma nagyon meg tud nőni. Ezért a NFLog szerintem sokkal jobb. És a másik, ami egy nagy tűz van, szintén szép, tudom, van syslog NG, meg rsyslog, és tudnám szétválogatni még pattern matching-el a tűzfallogot, de egyébként az default az a kernel logba megy bele. És akkor neked ott van sok tűzfalbejegyzés a kernelnek a saját kölyöbálása, mert hogy mit tudom én, baja van neki valahol, és hámozd ki a sok tűzfalbejegyzés körül azt a néhány kiabálást, hogy nekem most éppen netán interfész hibám van, vagy a diszkemre a koncert, vagy bármi más hibád van. Elég nehéz. Ugyanaz a teljesítmény, nem rossz, ugyanaz. Nyugodtan lehet használni.